esetei. A címszerepben Powers Búsz, Oszter Sándor. Magyar hangok: Csákányi László, Takács Katalin, Malcsiner Péter, Huszár László, Gombos Katalin. A forgatókönyvet Raymond Chandler Nevadai gáz című novellájából David Wickis írta. Fényképezte Michael Reed. Rendezte David Wickis. A Brentmore Sportklub az a fajta hely, ahol nagyítóval nézik, hogy nincs a fű között gáz. Az embernek hozzátartozókkal kell rendelkeznie a testületben, hogy betérhessen egy italra. William Randolph Hearst hanyat vágódna, ha meglátná műkincseiket. Bár az arisztokraták és milliómosok között újabban akadnak olyan klubtagok is, akik kilógnak a sorból. Itt van mindjárt Hugo Kennes, a nagy stílű ügyvéd Rénóból. Felesége elegáns, beleri háza pazar, modora, mint egy régi vágású rendőré. Kell még egy vereség? Csak a muszáj, Kennes úr. Nem vagy te olyan hülye, amilyennek látszol. Mosakodj ki a verejtékből, és térjünk a tárgyra. Hogy a klub tagja lehessen, Hugo Kennes kerülkézbe kellett belecsúsztatnia a belépőt. Vagy talán meglepő képeket fedezett fel az elnök lányáról. Aki így szombaton reggel Hugo rendelkezésére állt, annak vagy nem voltak barátai, vagy Hugo megfizette. George Dialnek rengeteg barátja volt, amit a főnöke soha nem bocsátott meg neki. És az is biztos, aki a Wilcox Avenue-i rendőrösről lábatlankodik így szombaton reggel, az vagy Spitzli, aki leadja a drótot, vagy elveszett gyermek, vagy magánnyomozó. Nekem még aranyfogam se volt. Elmúltam 21 éves, és az indubio mitius elv alapján hozzám vágtak egy ügyet. Ha egy zsarú, mint mondjuk Violet Smekey felhívja az embert a hétvégén, és azt mondja, hogy menjen be, annak oka van. Azt hiszem. Ez is biztos. Tudom, hogy meghalt a bátyja. De mindjárt oda jutunk előbb-utóbb. Nézd, nekem semmi közöm ehhez. Fontos ügyről van szó, és szükségem van rám még ma. Kértelek, hogy ülj le, és az asztalomra tedd a kalapodat? Ide bent éjszakáztál? Igen. Vendégünk érkezett a Saint Quentinből. Úgy hívják Parisi, Mobs Parisi. Rémlik valami? Szerencsejáték Rénóban, lopás San Franciscóban, 15 év a Saint Quentinben. Feltételesen szabadlábra helyezve a múlt héten. Kedden feltűnt a városban, és egész éjjel az Egyiptom klubban osztogatta a tanácsokat Zápártira. Tanácsokat? Hogy forog a kerék? Kikot Zápárti rulettezik? Igen, nem tudtad, hol élsz te? Rooseveltet újra választották, a dollárt leértékelték, és Kikot Zápárti rulettezik, de ez az én gondom, a tiéd egészen más. Iszol? Nem. Maradjon tiszta a fejem. Parisinak rém nagy a pofája. Ugye te kapcsoltad le annak idején? Én is a fél San Franciscói rendőrség. A kis rénói haverod nem felejtett el téged. Kedves tőle. Mit csinálnak a papagájjal, amikor telerakják fűrészporral? Kitömik. Pontosan ezt tervezi Parisi veled. De ólommal. És Parisi a tettek embere. Igaz? Mondjak néhány nehéz fiút, akik felbukkantak Rénóból? Azután kifizetem Liebermant, és 2 év múlva a legmenőbb ügyvéd leszek a parton. Nagyon izgalmasan hangzik. No persze nem úgy, ahogy a Harvardon tanítják Dial. Ehhez spiritus is kell. Kívánja, hogy hazakísérje? Eszterrel egyedül is elboldogulok. George Dialnek volt egy komoly szenvedélye. A nők. Más és más lánya hét minden napjára. Nem tudtam erről, amíg az én felségvizeimre nem tévedt. Kicsit előbb jössz. Maga észbontóan csinos. Köszönöm a bókot, uram. Remélem éhes, mert nagyon jó a konyhájuk. Mint egy farkas.
Meddig? Hol a csodában vagyunk? Halló, rossz irányba megyünk. Meddig? Süket maga! Forduljon meg! Én nem erre... Hát ez meg mi a... Ki a fene maga? Maggie figyelmeztetett, hogy tűnjek el a városból. Hagyjam meg Párizsit a zsaruknak, és utazzak el az enyémhez San Franciscóba. Egy nagy európai útra tartogatom magam, feleltem. Maggie összezárt fogai között megeresztett egy vigyort. Bíz bennünk, mondta. Hétfőre Párizé és a nehéz fiúk rács mögött lesznek Rénóban. Visszavonultam az irodámba gondolkodni. Ezért megfizet. Mi ismét beváltatok? Azonnal forduljon vissza! Mit csinál? Mindent megkap! Gazdagát teszem! Mops Párizsi, piti bűnöző, de nagyot akart. Egy hitvány kis alak, aki félreismerte önmagát. Nem igen akaródzott meglépni egy ilyen senki elől, de megint nyakaskodott. Nem mondom, elképzeltem, ahogy a tengerparton utazgatok, jó levegő, autózás, de jobb ötletem támadt. Bocsásson meg, Dial úr, de telefonhívás Riordan kisasszony. Honnan tudja a nevemet? Én itt minden hölgy vendéget ismerek, és nincs közöttük, akit úgy hívnának Riordan. Köszönöm, Dial úr, további jó szórakozást. Az embernek mindig tudomására hozzák, hogy idegen. Meddig várhatja még? Halló? Filip, hogy találtál meg? A szokásos oldalnyomat, vérkép, stb. Nem, felhívtam a fodrászodat. A nők mindent kifecsegnek a fodrásznál. Ide hallgass. Szeretnék elmondani valamit ebéd közben. Sajnos már elköteleztem magam ebédre. Nem lehetne holnap? Norma Schererhez megyünk. Várj egy pillanatra. Norma Schererhez. Meglepetés akart lenni. Mindenki ott lesz, aki számít. Filip, fel tudsz hívni otthon úgy 3:30 körül? 3-ra egy fogadásra vagyunk hivatalosak. Milyen villába? Marion Davishez kitűnő üzletet kötött az egyik ügyfelemmel, és szeretne pezsgőt bontani, ennek örömére. Filip, majd visszahívlak. Otthon leszel? Értem. Szervusz. Magának nagyon zsúfolt a napi rendje. Csak egyszer élünk. És most rendelünk? Egyre inkább az járt a fejemben, hogy ostobaság elhagynam a várost. Ha valaki le akar csapni az emberre, előbb-utóbb úgyis megtalálja. Még egy ilyen Mops Párizsi is. De azért nem üldögéltem tovább, várva, hogy kopogjon az ajtón. Ha új jövevény érkezik a városba, jó modor kérdés, hogy bemerjenek kopogni hozzá az ember. Kellően felöltözve, jelezvén a tiszteletet. Jé, nem is megy haza? Átadom a terepet, Karita. Éppen indulok. Megtalálták a fiúk? Milyen fiúk? Keresték. Mondtam nekik, hogy majd hétfőn. Emlékszik rájuk? Az egyik elég jóképű, a másik nem annyira. Hát ez? Poár kellene? Van lent, szívesen adok. Üvegből szeretek inni. Ezt vigye haza és igye meg a férjével. Hogy? Sanchóval? A múlt héten elment cigarettát venni, és azóta San Bernardinoban lakik.
Los Angelesnek megvannak a maga külön törvényei a biliárdasztal mellett. Az emberek úgy szórják a pénzüket, mintha örömük se telne benne. És ezzel senki sincs jobban tisztában, mint Kiko Zapparti. Jó estét, Marlowe úr! A Gandolf fogadása? Nem. Hát kérem, ne vigye messzire az